ide bemegyek, megmutatom. Tehát itt van nekünk, ez éppen egy elektronikus hulladékgyűjtésnek a maradványa. 3 havonta csinálunk elektronikus hulladékgyűjtést azért, hogy ezek ne az árokparton végezzék, és ne illegális hulladék legyen belőle. Így, hogy 3 havonta csinálunk elektronikus hulladékgyűjtést, így azért jóval kevesebb illegális szemét jelenik meg az erdőkben, meg az árok szélén. Az égvilágon semmilyen forrást nem kapunk erre. Egyszer nyertünk egy pályázatot 3 évvel ezelőtt, 2 millió forintot a Innovációs és Technológiai Minisztériumtól illegális szemét felszámolására. Sajnos annyi illegális szemét volt, hogy annak mindössze a harmadát tudtuk 2 millió forintból felszámoltatni, semmi más forrásunk nincsen. De hát ugye ez a feladatunk, hogy valahogy tiszta maradjon a település. Belekényszerítik az önkormányzatokat egy olyan pályára azzal, hogy ugye most például ugye bevételi forrásainkat vették el, hogy nagyon-nagyon nehezen tudja a feladatokat ellátni. Közben megtörtént az, hogy a kormányzat intézkedés szerint az önkormányzatoktól a teljes súlyadót elvették. Korábban 60-40%-os volt a ráta, tehát 40% maradt nálunk, 60%-ot megtartott az állam magának. 2 éve ez teljesen elveszik a pénzünket, sőt, oda jutottuk, hogy már nem is mi szedjük be, hanem a NAV, a állami adóhatóság szedi be a gépjármű súlyadót. Ettől függetlenül az emberek fejében az van, hogy ide fizetem a súlyadót, akkor legyen jó az út. Nem mesélhetjük el mindenkinek, hogy tessék elmenni a Kossuth tér 1-3-ba és Orbán Viktornál reklamálni. Pont az lenne jó, ha senkinek nem azzal kellene foglalkoznia, hogy egy járda, egy útszakasz, egy park, az most kihez tartozik. Hogy ez egy kerületi park, egy fővárosi park, egy állami kezelésű park. Egy normális világban befizetjük az adót, és akkor az adónkért cserébe kapunk jó minőségi közszolgáltatást, és nem kell azon gondolkozni, hogy ezt most ki végezte el, vagy ki nem végezte el. Útépítésre beadunk pályázatot, játszótérépítésre beadunk pályázatot, temetőbővítésre beadunk pályázatot, falubuszra beadunk pályázatot. Nincs olyan szegmens, amire ne adnánk be pályázatot. Ettől függetlenül Magyar Falu programba az elmúlt 3 évben egyetlen egy pályázatot sem nyertünk. Ha nem lennének tartalékaink, akkor már rég kivéreztettek volna minket. Egyértelműen megnyilvánul az, hogy ma már nem úgy történnek a pályázatok elbírálása, hogy valaki benyújt egy pályázatot, és ez jó pályázat vagy rossz. Ad abszurdum pontozásos alapon kiderül, hogy egy pályázat ennyi és ennyi pontot kap. Ma központilag, akinek szeretnék, hogy a pályázata nyerjen, ott akár a legrosszabb és legértéktelenebb pályázati elképzelés is támogatásban tud részesülni, míg egy olyan település, akit nem szeretnének, hogy támogatást kapjon, az pedig szinte bármilyen elképzeléssel és bármilyen pályázati gondolattal fordulhat a pályázókhoz, lehet, hogy akkor sem fog kapni semmit. Az volt az érdekes, hogy arra hivatkozással vették el ezt a pénzt az önkormányzatoktól, hogy a pandémiát megelőzni, vagy ilyen segélyalapba, de valójában ugye követhető volt a magyar közlönyben, hogy ezeket a pénzeket, amiket az önkormányzatoktól vettek el, ezt nem erre fordították, hanem ez a Budapest-Belgrád vasútvonalba lettek belecsatornázva. Igazából ez olyan, hogy az önkormányzatnak a nagyon szépen felépített rendszer, közjogi rendszerből megvoltak, hogy milyen bevételei vannak, és akkor az most azt látjuk, hogy egyre inkább szűkítik, és hogy azzal a szándékkal, hogy ezt magát az önkormányzatiságot, mint demokrácia elemet gyengítsék. A központi kormányzatnak az a célja, hogy ezt ne tudják az önkormányzatok ellátni. Nem az a cél, hogy az állampolgár felé ez a feladat ellátatlanul maradjon, hanem azt lehessen mondani, hogy igen, az önkormányzatok még ezt se tudják, nem tudják ellátni, és akkor ők majd belépnek erre a területre, és ellátják. Tehát ne a lakostól jöjjön az a felháborodás, hogy valami szolgáltatás nem ér el, vagy nem megfelelő színvonalon ér el. Tehát nekünk ezeket súlyoznunk kell, és az alapján lehetőség szerint a szolgáltatásokat biztosítani, még annak árán is, hogy valami más területen viszont csorbát szenved a település. Tehát nekünk itt ez ugyanolyan, mint egy családnál.
A családnál is, hogyha éppen, nem tudom én, a nagy gyerek ballag, és ő akkor főiskolára vagy egyetemre kerül, akkor most az a legfontosabb projektje a családnak, és lehet, hogy akkor éppen a melléképületnek a helyreállítását azt most elhalasztják 1 évvel vagy 2-vel, mert most akkor fölülírja ez a gyerekhez kapcsolódó kiadás. Ma már ott tartunk, mint egy háztartásban, nem csak az van, hogy lyukas a tető, és nem tudjuk kicserélni, meg leszakadt a kerti kapu, hanem hogy már az áramszámlára se elég a jövedelmű. Az embereknek vannak igényei, szeretnének játszótereket, szeretnének tisztaságot, szeretnének, nem tudom, élhető Dunapartot, sportpályákat, kosárlabdapálya aszfaltozást, tehát ez mind pénz. Mind a különböző beszedett adókból kell fizetni. És amikor ezeket az adókat megcsapolják, vagy elveszik egyszerűen, de Isten, mint nem tudom, a Pár utcai fiúknál, azért az piszkosul tud fájni. Kinyilvánítottuk, hogy mi is szeretnénk a 2018-as választáson indulni, ami meg is történt, és hát ott nyilvánvalóvá vált, hogy nem úgy szeretnénk indulni azon a választáson, mint a kormányzó pártnak a támogatói, hanem ellenzéki oldalról. Tehát ez egy megerőszakolása annak, hogy utána minél szubjektívebben lehessen dönteni önkormányzat és önkormányzat között, hogy kinek adok támogatást és kinek nem adok támogatást. Országgyűlési képviselők döntik el, hogy az ő területükön ki mennyit kapjon, és utána már hiába voltak magas beadott pályázataink, 9 milliót kaptunk 2016-ba, 2017-ben 1,5 milliót, majd 2018-ban 0. Azaz 0 forintot kaptunk. Hogy Budapesten kívül nincs más olyan település, amelynek ugye a közigazgatási rendszere az kettős lenne. Tehát nálunk egyszer van egy fővárosi önkormányzat, és van egy kerületi önkormányzat. Most még az is lehetne, hogy nekünk végtelen pénzünk lenne, még akkor is meg lennénk lőve, hiszen mi nem tudunk BKV-t üzemeltetni, mi nem tudunk mindenhol takarítani ugye a fővárosi utakon, és így tovább. És én azt látom, hogy a kormánynak valójában a politikai célja az, hogy ellehetetlenítse a fővárost. A fővárosi önkormányzat, akinek a legfontosabb feladata a budapestiek közösségi közlekedésének a biztosítása, és igazából nem a budapestiek, hanem Budapest közösségi közlekedésének biztosítása. Ugye ide tartozik a hulladékkezelés is, mint ilyen feladat, amit csak is kizárólag a fővárosi önkormányzat végez, és akkor utána vannak ilyen nagyobb csomagok, mint a takarítás, az utak, a hidak fenntartása, a közvilágítás biztosítása, a parkok, az idősek otthonai, színházakat működtetünk, mozikat, múzeumot, könyvtárakat, és még van több száz feladat. Kisebb, amiket törvény sorol fel, hogy miket kell ellássunk. Ehhez a sok feladathoz a fővárosi önkormányzatnak egyetlen bevétele van. A kerületi önkormányzatoknak, meg más települési önkormányzatoknak van több adóbevétele, a fővárosnak egyetlen egy adóbevétele van, ez a vállalkozások által fizetett iparűzési adó. Tudom, hogy van olyan önkormányzat például, ahol csődközeli állapotba is kerülhetnek, de mondjuk azt, hogy túléljük. A főváros viszont nem éli túl. Mi kerületként belépünk a főváros helyére. Részben azzal, hogy most vásároltunk új kukákat, ki fogjuk helyezni, és mi fogjuk üríteni. Nem tudunk más csinálni egyszerűen, mert vannak olyan helyszínek, ahol nem megengedhető az, hogy ne legyen kuka. Mi budapestiek fizetünk azért, hogy elvigyék a szemetünket. Külön díjat fizetünk, ez nem egy adó, nem az SZIA-ból megy, meg nem az ÁFA-ból megy, hanem ezért mi külön fizetünk személydíjat. Csak hogy ez a személydíj a kormány döntése nyomán nem a szemetet elvívő fővárosi tulajdonú FKF-nél marad, hanem a kormány szedi be ezt a díjat, és nem adja vissza, hanem csak annyit ad oda, amennyit éppen gondol. Na most ugye az történik, hogy az egyszem iparűzési adóbevétel, ami hozzánk folyik be, a városhoz, ezt a kormány elkezdte megcsapolni. Először kitalált mi Budapest adónak neveztük el, egy olyan szolidaritási adót, ami ennek az adóbevételnek először elvitt belőle 10 milliárdot, aztán ezt megemelték a pandémia alatt 22 milliárdra, és ebben az évben a kormány elvisz az iparűzési adóból 35 milliárd forintot. Az iparűzési adóbevételünk 139 milliárd forint, és a 139 milliárd forintból elvisz 35-öt a kormány, és épít belőle stadiont valahol máshol, vagy MotoGP pályát. Ahhoz, hogy ezt értsük, hogy ez mennyi, a budapesti közösségi közlekedés az nagyjából 200 milliárd forintba kerül.
És azt gondolom, hogy mindenki érdekelte abban, tehát az a fideszes narratíva, miszerint hát most ezek a lipsik, akik átvették Budapestet, ezek tönkretették, az már csak azért is hazug, mert hát minden polgármesternek érdeke, politikai érdeke az, hogy őt újra megválasszák, tehát ő is rendet akar. Úgyhogy igen, én azt gondolom, hogy a kormánynak valójában az a célja, hogy ezt a narratívát azzal, hogy ilyen mondjuk egy magas fűvel, vagy kicsit kevesebb kukával alátámassza, azt a narratívát akarja tolni, hogy igen, ezek alkalmatlanok, mint már emlékszünk rá, és ezek még az országot nem tudnák elvezetni. Most azt mondják, hogy aki ellenzéki, az egyben baloldali. Ezért is rettenetesen haragszom, mert szerintem színesebb a jobboldali gondolkodás is annál, mint hogy csak a Fidesz, és nincs több jobboldali gondolkodás. Én alapvetően jobboldali embernek tartom magam, de nem fideszesnek. Tehát ezek a folyamatos kétharmadok és a folyamatos önálló döntések, ezek odáig vezettek, hogy itt egy település és egy polgármester egy önkormányzattal együtt vagy benne marad, még ha önmagában és otthon, meg a családi, meg szűk baráti közegébe beszél is róla, hogy ez nem jó így, vagy pedig ha kiáll belőle, akkor úgy jár, mint mi, akkor kanosszát járatnak vele, és akkor minden rosszat meg kell, hogy tapasztaljon, mert azt meri mondani, hogy ő a demokráciáról mást gondol, mint amit a jelenlegi kormányzat.